Moldován Vilmos, vallomás a kereszt alatt. Csend borult a gyászos Golgotára. Ráhullott az éj fekete árnya, a rőt dombon, Jeruzsálem felett, barnán sötét lett a véres kereszt. Egy árnyék osont félve alája, valamit szólt, suttogott a szája, ráborult a kopár véres rögre, és szeméből patakzott a könnye. Mester, nézd, itt vagyok, szólt megtörten, rút, lázas álmok maradtak mögöttem. Hozzád jöttem az estleple alatt, és szívemből igazi vallomás fakad. Emlékszel? Akkor is íj este volt, bágyat, bús, nem volt sem csillag, sem hold. Távol mél a pásztortüzek égtek, s a nagy csendben hallatszottak léptek. Felénk jöttél. Arcod csupa nap volt, ragyogásod nem takarta nap volt. A követésedre hívtál minket, s mi érted, nyomban elhagytunk mindent. De azóta, jaj, sok bűn tapadt rám, rangvács, rút foltok szennyezik ruhám. Akartam ülni jobb kezed felől, és méregpoharat inni, mely megöl. Dicsőségedben osztozni vágytam, pompában, aranyban, szép ruhában. De most, ó, én, balga, bűnös féreg, látom gőzölögni drága véred. Hallom elhaló, halk pihegésed. Érzem, vége már a vérömlésnek. Csak most tudom, tövis a koronád, trónod a kereszt, jogarod a nád. Ó, most király vagy, szent és igazi, mert véred itták a földnek fiai. Királyságod aranyfénye lobban, a véres harmatú hajnalodban. Nézd, mester, leszállt a sűrű este, ma sok kaján szem kínjaid leste, kónok csend borult a véres dombra, egy jaj se vegyül fájdalomba. Az éj fekete szemeket mereszt, tudom, nem a tied, enyém a kereszt, enyém a könny, enyém a seb, bűnöm nélkül kínod is kevesebb. Enyém a tövis, enyém a fájdalom, enyém a halál, de meg nem válthatom. Zúgó fejem lábadra lehajtom, érzed a könnyem, hallod a hangom, érzed a lelki kínom keservét, könnyeimnek fájó, szagos ízét. Ó, mond, van kegyelem, maradt-e fény nekem, vagy örök lesz a barna éj? Bűnömre van megnyugtató balzsam, vagy elveszek a sok lelki harcban? Van-e könnyeimre vigasztalás, égő lelki szomjamnak gyógyforrás? Van megváltó, s a harcban győzelem, vagy örök lesz a bűn s a gyötrelem? Nem szólsz, mester. Nincs számomra szavad. Nem mondod, hogy miért marnak a könny savak? Mondd, miért hajtod le a fejed? S nagy öt sebedből víz és vér ered? Ó, csak szavat hallanám, drága mester. Bármi halkan, elsuttogva egyszer. Szólj csak egy szót, egyetlen egyet. Csend. A kín betelt, és Jézus szólt, elvégeztetett.